Édesapám, szám te hozzád fordítom, búcsúbeszédem zokogva indítom. Köszönettel veszem apai voltodat, hogy engem felnöveltél, kedves leányodat. A Nagyúristen áldjon meg ezekét téged, s ekként országába vigye fel lelkedet. Éljen! Kedves édesanyám, mikor te hozzád beszéllek, szívemben akkor nagy fájdalmat érzek. Te néked köszönöm, hogy a földön nélek, s hogy felnöveltél, hálát adok néked. Istennek rendelése, hogy tőled elváljak, s választott párommal külön úton járjak. Édes drága anyám, ne epezd magadot, bocsáss meg én nékem, kedves leányodnak. Éljen! Kedves testvéreim, öregszülők, keresztszülők, alsó és felső jó szomszédaim, ezennel tőletek is elbúcsúzok, s néktek is szívemből minden jót kívánok. A Nagyúristen áldása mindéltig rajtatok, s el ne is hagyjon soha. Ti meg lánytársaim, ne keseregjetek, hanem azon járjon eszetek s fejetek, hogy az őszig mindférhez menjetek. Éljen! Na most. Hogy mennék a bácsi, feneketlen gatyába, ott maradnék éjszakára. Gizella ott van? Igen, ő a Gizi, aki énekel. A bal oldali? A jobb oldali. A vörös hajú? Nem, a másik. Hát akkor ez bal oldali te. Hát akkor bal oldali.
És ott majd kivegyük, mielőtt odaérünk. Nos, akkor én jelzek Kalinat, és akkor megmondják, hogy a zenekar hallgasson el, és a mi énekszónk lesz a kaputól zetelő. Jó, jó? Jó. Akkor a tehén is kell csatlakozni hozzá. Elmennék oda. Menjél!